Az előző adásban rájöttem, hogy a vermonti Windsorban álló Juniper Hill egy valóságos pénztemető. Tehát több mint $200,000 vesztenek évente. Bajban vagyunk. Mindezt azért, mert a tulajok egy vagyont költöttek rá, hogy múzeummá varázsolják a helyet. Mindig is úgy gondoltam, hogy vedd körül magad szép dolgokkal, ha megteheted. És úgy kezelték, mint egy privát country clubot. Hamar rájöttem, hogy azért üresek a szobák, mert Robert és Ari elidegenítették magukat a várostól, és a hotel megjelenése is félrevezető. Mi ez a szag? Mint az emésztőben. Valaki odakulázott az ágy alá. És ahelyett, hogy együtt dolgoznának az alkalmazottakkal... Elnézést! Elnézést! Én vagyok a főnök. Elcseszett egy hely. Úgy kezelik őket, mint a rabszolgákat. Alig élek meg. Úgy pénzügyileg, mint érzelmileg. Azért vigyázz, mielőtt így nekem esel. És kommunikációról nem is beszélhetünk. Ha nem kérdezi meg, akkor hogy a francba tudná? Megkérdeztem. Azt mondtam, hol van a csirke? Kérdezze meg újra! És ami még ennél is rosszabb, lesújtva hallottam, hogy az alkalmazottakat sosem fizetik ki időben. Mintha a fogukat húznák, úgy fizetnek. Nem kap fizetést. Örökké valóság, mire megkapom a csekket, és általában akkor sem stimmel minden. És amikor a többiek előtt vontam kérdőre Robertet és Arit, csak kifogásokat kaptam. Sajnálom, Gordon, nincs titkárnő. Maga mindig ilyen szánalmas! Nem muszáj itt dolgozniuk. Hogy meri? Maga fellengzős barom! Ne beszéljen így velem. Még mindig nem érti? Ez a hajó süllyed! Gordon Ramsay, pokoli hotelek. A vermonti Juniper Hillben eddig töltött időm maga volt a töménysok. Mi ez a bűz? És a probléma gyökere is egyre jobban látszik. Nem kapnak fizetést. Saját szememmel láttam, mennyire rosszul viszik ezt a helyet. De most azzal is szembesülnöm kell, hogy Robert és Ari saját kis játszóterükként használják a Junipert, ahol barátaikat szórakoztatják. Remélem Ryan a gondnok mindenre rávilágít. Többen mondták, hogy a tulajok haverjai kiugranak ide Manhattanből, hogy itt víkendezzenek. Esznek, isznak és mulatnak. De fizetnek is? Ó, nem. Robert csomó haverja jár ide, és kap ellátást ingyen, néha hetekig. Ezért is veszteséges a hely, mióta csak itt vagyok. Mit jelentenek a színek? Segítene kicsit? A zöld azt jelenti, hogy mindent kifizettek, a piros pedig azt, hogy semmit. Te jó ég! 50 éjszakára vettek ki szobát, ez volt novemberben és decemberben. Összesen 2 hónap alatt? Átlagosan $200 lenne éjszakánként. De ez $10,000 bevétel. Az bizony $10,000. Úgy kezelik ezt a helyet, mintha klubház lenne. Olyan, mintha barátokat akarnának venni maguknak. Robert nagymenő üzletembernek érzi magát, úgy sétál körbe-körbe, mintha ő lenne a király. A többiek meg egy csapat barom. Ez őrület! Olyan, mintha privát klubja lenne. Néha a személyzettel dolgozik, és elveszi a jatt egy részét. Te jó ég, ez nem igaz. Elveszi a jattot? Ennek elmentek otthonról. Ezt nem hiszem el. Nem fizet nekik, de a borravalójukat elveszik. Muszáj beszélnem vele. Hogy vagyunk? Hogy van ma Barbara? Jól. Érdekelne, hogy Robert tényleg százalékot vesz a borravalóból? Igen. Szóval igen. Igen. És mennyit veszel belőle? Amekkora a miénk? Szóval ugyanannyit? Igen. Nehéz nyomon követni a borravalókat. A könyvelés nem tűnik valami következetesnek. De minek nyúl a borravalóhoz? Ugyanezt csinálja a Szilveszterrel. Kellett a pénz, hogy kifizessék a zenekart, ezért elvettek a borravalóból. A mi borravalónkból. Ezért nem keresünk itt semmit. A tulajdonosnak nincs joga elvenni az alkalmazottak jattját. Ráadásul az összes szobát és ellátást az ő haverjai kapják, így nem csoda, hogy küszködik a hely. A dolgozóknak nem kéne támogatniuk a hotelt, csak hogy Robert és barátai nagy stílűen élhessenek, ingyen. Ez beteges. A szemébe kell mondjam az egészet, mert ezt már nem lehet lenyelni. Körbenéztem, és teljesen elképettem. Őszintén, nagyon próbálok nyugodt maradni, de ha megint tagadni kezd, akkor megint kiborulok. Megnéztem a foglalásokat. Múlt novemberben és decemberben 49 szobát adtak ki ingyen. A tetejébe ezek ettek, ittak ingyen, és még borravalót sem adtak. Mi a fenének csinálják ezt? Gondoltam, jobb, mintha senki sem lenne itt. Inkább mászkáljunk 2 ember magában az üres hotelban.
Ezzel nincs vége. Nem csak nem hagynak jattot a haverjai, de még maga is elveszi, amit mások adnak. Amikor dolgozom, akkor én is elveszem a részem. Ez undorító. Miért gondolja, hogy joga van ehhez? Próbáltam az embereimmel dolgozni, hogy megtanulják, milyen kiszolgálást szeretnék. Ez nagyon rossz. Annyi százalékot veszek el, amennyi munkát végzek. És ki könyveli a borravalókat? Ari. De ha a munkájukat végzem, én nem tudom rávenni őket. Maga a tulajdonos. Nem a fő londiner, nem a pultos. Maga a rohadt tulaj. Azt próbálom elmagyarázni, hogy azért tettem el a borravalókat, hát ha ezzel felkeltem a vendégek figyelmét. Ez őrület! Ez a legrosszabb menedzsment modell, amit életemben hallottam. Őszintén szüksége van egy 70 éves nő yachtjára? Nem. És van 15-20 lepedőnyi ingyen szoba és ellátás 2 hónap alatt. Nem értem az egészet. Mondom, azért csináltam az egészet, hát ha felfogják és legalább elkezdenek borravalót adni. De így sem adtak borravalót, már megbocsásson. Akkor fel fogom hívni a barátaimat, és elmondom, hogy mi a helyzet. Nincs olyan tökös, hogy felhívja a barátait és megkérje őket a jattolásra. Pedig vagyok. Akkor telefonáljon. Mondja meg nekik, hogy legalább nagyvonalúságból néhány száz dollárt hagyhattak volna a csapatnak. Halló? Dana? Igen. Robert vagyok. Nemrég voltatok itt, és azt hittem, hogy hagytatok borravalót Greggel. Most hagytatok, vagy sem? Hát ott hagytam a pénzt nálad. Nem arra gondolok. Azt mondtátok, hogy fogtok itt hagyni külön borravalót. De te... Azt hiszem, nincs több dolgom itt. Legalábbis reméltem, hogy megteszitek ezt a kedvemért. Ne haragudj, nem tudtam, hogy ezt kellett volna. Igazán sajnálom. Ott hagytam a pénzt nálad. Várjon egy percet, másokat is fel kell hívnom, Gordon. Jaj, ne. Gordon elment, és azt hiszi, ellopom a dolgozók borravalóját. Hihetetlen. Barom. Hé, Ray, Robert vagyok. Adtál borravalót az embereknek, mert azt mondják, hogy nem kaptak semmit. Ott hagytam a pénzt nálad. Akkor ezt én fogom megtenni. Jól van, értem. Barom, idióta. Gordon elment, és azt hiszi, hogy hazudok. Úgy érzem, hogy az erőm a végét járja. Mindent el fogok veszíteni. Ha ez nem jön be, akkor kezdhetek mindent előről. Azt hiszem, nem leszek már képes rá, sőt, inkább tudom. Úgy hagytam el Juniper Hillt, hogy hazugságon értem Robertet a borravalóval kapcsolatban. Nemrég voltatok itt. Azt hittem, hogy hagytatok borravalót Greggel. Most hagytatok, vagy sem? Hát ott hagytam a pénzt nálad. A tag teljesen kiborít. Nem tudom, van-e kedvem segíteni neki. Nagyon dühös vagyok most Robertre. Őszintén, nem viselek el több tetves hazugságot. Ez a fazon meg sem érdemli ezt a csapatot itt a hotelban. Nagyon rosszul bánik mindenkivel. Ott rohadsz egész álló nap a konyhában, és internetezel, ahelyett, hogy a menüvel foglalkoznál. És még csak nem is fizet rendesen. Én 5 hetet vártam, hogy megkapjam a csekket. Egész nap itt vagyok, és 3 hete nem kaptam fizetést. Hogy lehet, hogy egy ilyen gazdag ember nem fizeti ki az alkalmazottakat? Az ilyet egyszerűen ki nem állhatom. Nagyon dühös vagyok, és úgy érzem, segítenem kell a dolgozóknak, hogy rendesen megkapják a pénzüket. Már van is egy ötletem. Felbérelek egy fehérkesztyűs költöztető brigádot, és összeszedetem velük az antik holmikat a kinti tárolókból és a pincéből. Talán, ha meglátja Robert, majd rájön, mennyi pénzt fecsérelt ezekre, és eladja egy részét, hogy kifizesse az embereit. Most viszont meg kell őriznem a hidegvéremet, amíg beszélek vele. Visszajöttem, de nem maga, hanem a csapat miatt. Jobbat érdemelnek. 15-20 ezer dollár mínuszban van havonta. És közben komolyan foglalkozik a műgyűjtéssel. Akár múzeumot is nyithatna mindabból, amit eddig felhalmozott. Hány darabja van mégis? Istenem, több száz. És mekkora értéke lehet ezeknek összevéve? A gyönyörű olajfestményeknek, meg mindennek. Egy megfelelő árverésen akár 300 000 dollárt is hoznának. 300 000 dollárt. Az elég lenne a következő 12, talán 18 hónapra is. Persze, kint lennénk vele a bajból, legalább 2 évig jól működnénk belőle. Jó, akkor most jöjjön velem, mutatni szeretnék valamit. Amire most égető szükség van,
Az egy tőkeinjekció. Wow. Hűha. Nincs olyan élő ember, akinek erre mind szüksége lenne. Ahogy ezt megláttam, leesett az állam. Antik holmi, olajfestmények, ezüst étkészlet. Nem zavarja, hogy ezeken trónol, miközben az emberei nem kapnak időben fizetést? Szeretnék bemutatni valakit. Ő a bostoni Bonhams árverés vezetője. Amy, jó reggelt! Jó reggelt, Gordon. Örülök, hogy látom. Részemről a szerencse. Köszönöm, hogy eljött. Nyakig ülünk a tudja miben, és ezeken túl kellene adnunk. Mekkora összeget kaphatnánk ezért itt mind? Amit itt látok, az nem tűnik egy valódi gyűjteménynek. Inkább felhalmozott tárgyaknak nevezném. Sok dolog másolat. Ami pedig korabeli, annak az állapota nincs rendben. Talán $25,000 mondanék rá. Hallhatnánk még egyszer? $25,000. 25 000. Az egészért? Az egészért. Amy értékbecslése egyszerűen sokkolt engem. Nem is igazán hiszem el. És a festmény? Ez egy másolat, és tartok tőle, hogy nem is túl jó. Mennyit érhet? Elképzelésem sincs, mennyit adnának érte, de elég keveset érhet. Hopp, Robert, mintha azt mondta volna, drága 18. századi darab. A dátum szerint 17. Igen, de valójában máskor készült. Sajnálom. Hallotta? Nem tudtam, hogy másolat. Csomó másolat. Reprodukció. Reprók. 300-400 ezer dollárban gondolkodtunk, pedig az egész csak 25 000-et ér. Igen. Ez még a következő 5 héten sem segít át minket. Még a csillogó ezüstök sem. $100 adnék ezért, ami az asztalon van. $100? És ezért? Ez egy eredeti Sheffield. Igen, egy tányér. És ez mennyit ér? $175. Azok baccarat gyertyatartók. Sajnos nem hoznak sokat az aukciókon. A Bonhams eladná ezt a kollekciót? Átvennék az egészet? Nem vennénk Hűha. át. Nemet kell mondanom. Azt hittük, hogy 300-400 ezer dollárnyi műtárgyon ülünk, pedig nem igaz. Csak bezavar ez a sok vacak. Ez egy ébresztő volt. Köszönöm. Kezdésnek jó. Szívesen. Köszönöm. Ez azt jelenti, hogy nincs az a tartalékunk, amiről azt hittük, hogy van. A tárolásra több pénz ment el, Mint amennyit érnek. mint amennyit érnek. Talán ebből rájöhet, hogy inkább a panziót kellene vezetnie, mint sem hobbi szinten műalkotásokat gyűjtenie. Amikor körbevezetett, azt hittem, hogy itt van mit a tejbe aprítani. De most kiderült, hogy mélyebben vagyunk a pöcegödörben, mint hittük. És a nyomás egyre csak nő. Igen. Az üzlet feltámasztásán kell dolgoznunk. Mert azt tud elég pénzt hozni, hogy nyitva tartsuk ezt a helyet. Nem biztos, hogy látja, mennyire elkeseredettek az emberei. Nem bírják Ari ugatását, Elnézést, én vagyok a főnök! a maga hisztieit. Ott rohadsz egész állónap a konyhában, és internetezel ahelyett, hogy a menüvel foglalkoznál. És a csapat nincs épp a legjobb hangulatban. És ha lelépnek, akkor nagy bajban lesz. Ők a személyzet, nem valami disznók, akik a pincében élnek. És ha azt hiszi, hogy nem így van, ha nem hallgatja meg, amit mondok, akkor elmehet a sunyiba. Adja el a helyet, meg ezt a sok trágyát, és adja fel! Visszajöttem, hogy megmentsem a Juniper Hillt. Arra gondoltam, a tulaj régiségeiből csinálhatnánk pénzt a működésre, de kellemetlen meglepetésért. $25,000 mondanék rá. 25 000-et az egészre? Az egészre. Tévedtünk. Ez még a következő 5 hétre sem lesz elég. Tartalékok nélkül még nehezebb lesz ezt a helyet talpra állítani, mint hittem. Holnaptól új szabályokat vezetünk be. De mielőtt belekezdünk, valamit ki szeretnék próbálni. Iszonyat meleg van. A francban most meg lefagy a lábam. Reggelt!
Itt az ideje, hogy meglássuk, tudok-e hatni Robertre és Arira. Elrabolhatnám magukat egy percre. Valamit mutatni szeretnék, mindkettejüknek. Szeretném, ha feljönnének a szobámba. Köszönöm. Ha ezt a helyet sikeressé szeretnénk tenni, Robertnek és Arinak hallania kell az igazságot arról, hogy a fizető vendégeik mit gondolnak valójában a szállóról. Hölgyeim és uraim, jó reggel! Jó reggel! Köszönöm, hogy beugrottak hozzám. Hogy telt az előző éjszaka? Amikor beléptünk, nem jöttünk rá, hogy mi merre van, ezért körbe kellett járnunk, míg valaki segített. Én is kavarogtam kicsit, amikor megérkeztem. Úgy értem, sehol egy jelzés, hogy hol a recepció, a frontdesk, a bár vagy a lounge. Milyenek a szobáik? Hősugárzókat kellett betennem a szobába. Komolyan? Igen, 3 is. Amikor megnéztem, olyan volt, mint egy szauna. Mintha haragudna ránk. Tegye fel a kezét, aki visszajönne ide. Így biztos nem. Így biztos nem. Szeretném, ha egy olyan ember is megszólalna, aki eddig hallgatott. Ő a Diamond Hotelek és fogadók főinspektora itt Amerikában. Dióhéjban. Nagyon csalódott vagyok. Nem felel meg az elvárásoknak. Ahogy belépek, semmi üdvözlés vagy fogadópult. Teljesen el voltam veszve. A bár egy vicc. Jobb lenne, ha nem is lenne. Olyan, mintha egy esküvőre ütötték volna össze. A vendéglátás tényleg kedves, de minden más pocsék. Hogy érzi magát? Nem akarom, hogy a vendégeim így érezzenek. Az a célunk, hogy örömet okozzunk az embereknek. Ezért üzemeltetünk egy fogadót, de nagyon elszúrtuk. Ez pozitív visszajelzés, aminek nagyon örülök. Köszönöm mindenkinek. Itt maradnának velem. Köszönöm. A vendégek konstruktív visszajelzéseket adtak. Köszönöm. És Robert olyan szót használt, amit még soha nem hallottam. Sajnálom. De Ari reakciója a vendégek panaszaira teljesen megdöbbentett. Mi van magával? Miért olyan mérges a vendégekre? Miért vezet egy hotelt, ha ilyen keserű? Úgy néz ki, mint aki tesz az egészre. Nem mondom, hogy nem szeretem a vendégeket, de egy hotel vezetése napi 24 órás munka. Senkit nem ütött meg ennyire, amit az emberek mondtak. Ari nem úgy néz ki. Úgy értem... Szeretném, ha ez lehetne a privát otthonunk. De nekem és Arinak más elképzelése van a dolgokról. Biztosan így van. Éppen ezért most azt javaslom, üljenek le, és beszéljék át a dolgokat, ha tényleg ebben az üzletben akarnak maradni. Világos, hogy Arinak nem való a vendéglátás. És Robertnek, bár belátta, hogy cserben hagyta a vendégeit, most azt is meg kell értenie, hogy a csapatát is cserben hagyta, és nem ismerte fel a lehetőségeiket. Van egy ötletem, hogy tudnám Robertet szembesíteni a hibákkal és a megoldásokkal a konyhában. Megkértem Juliant, hogy főzzön 3 fogást Robert régi drága menüjéből és 3 a saját új ötletei közül. Amikor ezzel megvan, azt fogjuk mondani, hogy az újakat én készítettem. Meglátjuk, mit szól ehhez Robert. Lényeg, hogy Julian ételei beleférnének egy $29 menübe. Ennek a duplájába kerül a mostani. Azt nézd, $74, $29. Gyerünk, sok szerencsét, jó? Igen. Alig várom, hogy halljam Robert véleményét az olcsóbb menüről, amiről azt hiszi, én főztem. Megkértem, hogy készítsen egy 3 fogásos menüt. Megcsinálta a bárányt, a ráktortát és a desszertet. Ez a $74 verzió. A másik menüt én főztem. Van benne csirke, kelbimbó, kis rák és egy puding, kis karamellizált popcornnal. $29. Ennyibe kerül a 3 fogás. Rendben. Julian 3 új étele kiváló, és az ára is korrekt. Ezzel sok visszatérő vendéget lehetne szerezni. Most, hogy Robert azt hiszi, az én menüm, lefogadom, hogy tetszeni fog neki. Remek. Kiváló. És a kelbimbó is nagyon jó. És a tálalás is nagyon szép. Értékben szerintem sokkal jobb. Nem hallottam itt ezt a szót korábban. És 2 kijön egy árából. Ezt kéne bevezetnünk. Szóval az én menüm vagy Julian menüje? A maga menüje. Az enyém? Hízelgő rám nézve, de el kell árulnom valamit. Egyiket sem készítettem én, mindkettőt Julian főzte. Abban a pillanatban azt éreztem, hogy nagyon méltatlanul bántam a szakácsunkkal. Robert, szeretne mondani valamit Juliannek? Elnézést, hogy nem adtam meg azt a szabadságot, amit kellett volna. Meg kellett kóstolnom ezt, hogy rájöjjek, nem engedtem rendesen kibontakozni. És el kell ismernem, remek az étel. Nagyszerű. Büszke vagyok rá. Nagyon finom. A folytatásban. Érzelmileg bezárkózott. Robert fontos döntés hoz Arival kapcsolatban a jövőjére nézve. Azt hiszem, feladta. Robert, a tulaj ezt hallotta a vendégektől.
Nem felelt meg az elvárásoknak. És megkóstolhatta a kiváló, de elérhető árumenüt, amit Julien készített el, amikor lehetőséget kapott. Remek, fantasztikus. Egyiket sem én csináltam. Julien főzött mindent. Remélem, kezd neki leesni a dolog. Hogy érzi magát? Sokféle érzés kavarok bennem. Persze félek is. De biztos reménykedik is. Julien menüje fantasztikus volt. Abszolút. Nagy fordulat volt. Sajnálom azt, hogy idáig rosszul vezettem a hotelt, és hogy nem voltam jó vezetője a csapatnak, és a kellő együttérzés is hiányzott belőlem. Igazán szégyellem magam emiatt. Szörnyű érzés. El kellene mondania nekik, mit érez irántuk, mire készül, és azt, hogy milyen fontosak. Tudom, hogy ez a hely sehol sem lenne nélkülük, és meg akarom mutatni nekik, hogy mindent meg fogok tenni, és együtt sikerülhet. Örülök, hogy Robert új utakra lépett. Remélem, hogy még nem túl késő, és a csapat meg tud bízni benne. Mind rendkívül értékesek vagytok nekem és Arinak. És a Juniper Hillnek. És tartok tőle, hogy ezt sokszor nem fejeztük ki kellőképpen. Most megígérem, hogy változtatunk ezen. Sajnálom, hogy késtünk a fizetésekkel. Sajnálom, hogy elvettem a borravalóból. Sajnálom, hogy nem kommunikáltunk, mert ez a nagy igazság. Nem vagyok büszke rá, de ezt ki kellett, és ki is fogjuk javítani. Ezen leszünk. Az üzlet maga a cashflow. Azt hittük, hogy egy komolyabb gyűjteményen ülünk, ami 300-400 ezer dollárt ér. De hagyom, hogy elmagyarázza. A sok összegyűjtött holmi értéke legfeljebb 25 ezer dollár lehet. Már a csupasz seggünkön ülünk, és nehéz lesz felállni. De szerintem Robert rájött, hogy a lufi kipukkadt. És tisztán látja, hol vagyunk. Van egy olyan látszat, miszerint valami mágnások vagy kis királyok vagyunk, pedig ez abszolút téves. Voltak itt rázós helyzetek, de mégis maradtam, mert szeretek itt lenni. Szeretnék segíteni neki, és elhiszem, amit mond. Büszke vagyok rád, Robert. Az az ember, akit mindig ismertem és szerettem. Most visszatért. Örülök ennek, végre szembesülünk a tényekkel. Csak így juthatunk ki ebből. Egyetértek. Köszönöm. Ryan, mit gondol arról, amit Robert most mondott? Fel akartam állni és tapsolni. Én is. Amikor ilyeneket hallok, úgy érzem, olyas valakinek dolgozom, aki tényleg képes vezetni egy vállalkozást. Még sosem láttam Robertet ilyen komolynak. Most az egész élete megváltozhat, és ebben szeretnék én is részt venni. Köszönöm. Köszönöm. Az igazság fontos. Kellemetlen belátni, hogy mennyi dolog ment rosszul, de lelkesítő látni, hogy az emberek törődnek velünk, és törődnek a Juniper Hill-lel. Ez fog minket sikerre vinni. Nagyszerű volt, ahogy Robert kezelte a helyzetet. Most már hiszem, hogy be lehet indítani ezt a helyet, de újabb leckét kell megtanulnia. Azt hiszi, az emberek azért nem jönnek a Juniper Hillbe, mert válság van, pedig szerintem csak a sznob légkör és a magas árak tartották őket távol. Robertet most egy fantasztikus sörfőzdébe viszem, hogy megmutassam, a meleg fogadtatás miként hoz bevételt. Menjünk, ígyunk meg egy sört. Keveredjünk a helyiekkel. Bízzon bennem, nem fogják megverni. Most olyan, mint egy partra vetett hal. Őszintén, mint egy vegetáriánus a hentesnél. Nézzem már magára. Nem. Szeretem a helyi embereket. Upper Valley tele van csodálatos emberekkel. De a Juniper Hill nincs? Tudom. Ott nincsenek helyiek. Nem fogadnál egy ilyen légkört? Dehogy nem. Abban a nagybecsű házban? Abszolút. Mindenkit szívesen fogadom. Akkor álljon ki, és mondja nekik, hogy szükség van rájuk. Egy perc figyelmet kérnék. Robert vagyok, a Juniper Hill vezetője. Csak azt szerettem volna elmondani, hogy mindannyiukat szívesen látjuk a Juniper Hillben. El kell a segítség, jöjjenek, vacsorázzanak nálunk, igyanak, egyenek egyet, vagy csak úgy, köszönjenek be. Mi nagyon hálásak leszünk érte. Szép munka! Ha Robert mindig ilyen szívélyes lesz a helyiekhez, akkor valódi szállodaigazgató válhat belőle. Mikor hozta ide Arit legutóbb egy sörre? Fél éve biztosan nem jártunk itt. És hogyan reagált arra, ami a csapatmítingen elhangzott? Tudja, az benne az érdekes, hogy a külseje nagyon finn. Ő igazán
Zord. Zord, de mély érzésű. De nem tudja kimutatni, igaz? Nem tudja, érzelmileg bezárkózott. Azt hiszem, feladta. De ennek nem szabad átjönnie a személyzet és a vendégek felé, szóval szinte el kell zárnunk tőlük. De túl fog jutni ezen. De akkor sem lehet ő az arc, nem lehet az igazgató. Nem, az nem lehet. De óriási támogatást nyújthat majd a színfalak mögül. Ígyunk erre. A folytatásban. Ez fantasztikus. Bemutatom a felújított és feljavított Juniper Hillt. Istenem, ezt nézzétek! De az igazgató helyettes Sarah öröme rövid életű. A szobámban leszek. Szörnyen fest, mi a baj? Ki vagyok az egésztől, Gordon? Kemény hét áll mögöttünk. A tulaj Robert fellengzős modora kihozott a sodromból. Elnézést, Gordon, nincs titkárnőm. Maga mindig ilyen szánalmas! De végül leszállt a magaslóról, és a csapata mellé állt. Mind értékesek vagytok a Juniper Hill számára. És ezt meg akarjuk mutatni, hogy mostantól minden máshogy lesz. A csapatom egész éjszaka dolgozott a hotel átalakításán. Nyakunkon az újranyitás, amikor mindenki tiszta lappal indulhat. Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Hadd mutassam be mindenkinek az új Juniper Hill Inn-t. Ez már nem az a hely, ahol a gazdagok potyázgatnak, igaz? Ez egy kedves és barátságos vidéki hotel. És higgyék el, mindenkit szívesen fogadunk. Jöjjön az ember Mercedes-szel, vagy egy sima pick-uppal. Készen állnak? Igen, készen. Akkor gyerünk. Menjünk. Kerüljenek bejjebb, bátran. A nagy hal gyönyörű szoba, de eddig eltakarta a rengeteg bútor. Istenem, ezt nézzétek! A csapatom szétválogatta a berendezést, és tágas, kényelmes helyet varázsolt. Amikor beléptem a hallba, olyan volt, mintha egy másik szoba lett volna. Gordon gyönyörűt alkotott, meleg, kényelmes helyiség lett. Tágas, otthonos recepciós helyiség lett belőle. Ezt nézzék! Eltűnt a rémes bár. Nincsenek többé bolyongó vendégek, mert minden ki van táblázva. Megnézzük az étkezőt is? Igen. Jöjjenek beljebb. Ez is meleg és hívogató. Imádom. Már nem úgy néz ki, mint a nagyanyám társalgója. Valódi étkező lett belőle. Ezt várhatjuk el egy vidéki hoteltől, hogy legyen személyisége. Kipateroltuk az idétlen fotelokat, amiken ülve senki nem tudott tenni egy jót. Ari, mit gondol? Nagyon szép. Tetszik? Nagyon tágas. Remek. Akkor megmutatom a hálómat is. Kérem, mindenki más is feljöhet. Készen állnak? Igen, készen. Akkor menjünk. Tudják, mi a baj ezzel a szobával? Semmi. Semmit nem kellett csinálni vele. Csak egy dolog nem stimmelt, a szag, de azt a vízvezeték szerelő elintézi. A vendégszobák a hotel igazi fénypontjai. Ez sokat jelentett, mert kiderült, hogy jó felé haladunk. Csak kellett egy útbaigazítás. De ahhoz, hogy megtöltsék a helyet, észszerű árak kellenek. Én olcsóbban adnám a szobákat, és 85%-os kihasználtsággal mennének egész évben. Tartsuk lent az árakat, töltsük meg a szobákat, hadd élvezzék az emberek a pihenést. A fantasztikus hálószobákhoz hozzá sem kellett nyúlni, de volt egy helyiség, ami komoly átalakítást igényelt, hogy meghozza a hőnáhított bevételt. Van még valami, amit meg szeretnék mutatni, oké? Rendben. Készen áll? Készen áll. Jöjjenek velem. Szóval be kell vonzanunk a helyieket. Legyenek üdvözölve a kék bárban. Ezt a bőrt nézzétek! Ó, Istenem! Ari, hát nem örül. A legjobb új bár Windsorban. Fantasztikus. Nagyszerű. Nagyon megható volt látni, ahogy ott üldögélnek az emberek, játszanak az asztalokon, és gyönyörű italokat isznak. Imádtam. A kék bár pontosan az, amire Windsor városának és a Juniper Hill Innnek szüksége van. Remélem, hogy népszerű, különösen ma, amikor az Inn első ízben tart vasárnapi ebédakciót. A személyzet hamarosan készen áll a vendégek fogadására. 5, 6, 7, 8, mindenkinek 4 asztal jut. De míg mindenki sürgölődik, Ari elveszettnek tűnik. Segítek neki megtalálni a helyét az új rendszerben. Itt vagyok. Igen, rendben. Jövök arról. Most kint van, vagy bent van? Intézi a bejelentkezést, vagy mit csinál? Igen,
Becsekkolom az embereket. Szóval becsekkolja az embereket. Azt hittem, hogy ez az ő feladata. Beírnád az embereket és felhoznád őket? Sokat segítenél. Lenne olyan kedves csak 2 pillanatra, bocsánat, folytatná ezt? Persze. Beszélhetünk egy fél percet? Úgy hittem, a ház elejét átengedi Robertnek. Azt hittem, hogy leginkább hátul lesz. Igen, de Robert megkért, hogy vigyen fel az embereket, mert ő az étkezőbe kíséri a vendégeket. Hadd adjak ez ügyben egy tanácsot. Tudja, van egy mondás, hogy sok bába közt elvész a gyerek. Maga nem ösztönös vendéglátó. Igen, értem. Szükség van a segítségére, de a színfalak mögött. Igen. Magyarázza el Robertnek, hogy a háttérből fogja segíteni őt. Kérem. Megteszem. Szerintem Arinak végre összeállt a kép, és meglátta, hol tud segíteni. Remélem, innentől csak javulnak a dolgok. Gyerünk, Sophie! Vigyük el a kutyát, meg fogja enni az ételt. Sophie a kutyánk. Jobb, ha nincs itt. Végül is itt tesznek. Gyerünk, Sophie, gyere, gyere! Ez nem neked van. Gyere, gyere, kis kutya! Elnézést! Gyere, gyere! Majd én foglalkozom a kutyával, jó? Elnézést! A kutyának tilos itt lenni, a széken ül és megeszi a kaját. Igazán? Én vagyok a főnök, rendben? Ne beszéljen így velem többet. Elnézést! Soha többet, ezt komolyan gondoltam. Fent leszek a szobámban, és nem kell velem kiabálni. Hamarosan véget ér a kalandom a Vermonti Juniper Hill fogadóban, és úgy érzem, kezdünk jól állni. De amint közeleg a pillanat, hogy elkezdjük a hotel első vasárnapi ebédjét, Sarának az igazgatóhelyettesnek nyoma vész. Hol van Sarah? Legalább fél órája nem láttam. De jól van? Nem tudom. Nem tudod. Jó, csak kérdeztem. Sarah hazament? Micsoda? Sarah most hazament? Nem tudom. Senki nem hiányozhat a csapatból. Meg kell találnom őt. Ki az? Én vagyok, az Gordon. Üdvözlöm, Gordon. Jól van? Nem. Micsoda? Várjon egy percet. Jaj, azt hittem, velünk lesz az ebédnél. Köszönöm, de nem leszek. Hogy? Szeretne bejönni? Igen, szörnyen fest. Mi történt? Nagyon dühös vagyok. Pedig nem szabad felhúznia magát, még egy fél órája ott volt velünk. A vendégek a bárban vannak, megérkeztek az első asztalok, és szeretném, ha ott lenne, mint a csapat tagja. Tudom, de ki vagyok tőle, hogy Ari kiabál velem? Elegem van, Gordon. Miért kiabált Ari? Néhány perce volt, azért, mert megkértem, hogy vigye ki a kutyát az étkezőből. Ami normális. Az ő kutyája, és felül a székre a bárban. Jó, kérem, jöjjön vissza. Jó, összekapom magam és lejövök. Még senki nem látott sírni ezen a helyen. Ilyen még nem történt. Csak jöjjön le. Jó. Kérem. Lejövök, Gordon. Segíteni akarok a lányoknak. Nem akarom feldúltnak látni, és a lányoknak szükségük van magára. Igen, de most annyira haragszom Arira. Beszélek Arival. Ez nevetséges. Szedje össze magát, a bár tele van helyiekkel. Ott a helye. Rendben. Kérem, és mosolyogjon, jó? Yes. Igen, rendben. Nem tudom, Ari miért mart bele a személyzetbe, de ez szerint jól érzem, hogy a háttérben van a helye. Ari! Igen? Az emeleten találtam meg Sarát, aki zokog. Minden rendben? Nincs, kicsit összekaptunk, mert mindketten elég kemények vagyunk. Ő adott egyet, én meg visszaadtam. Gondolja, hogy a kutyának a bárban van a helye? Nem, amikor vendégek is vannak. Akkor igaza volt, nem? Igaza volt. És nem lenne helyes elnézést kérni tőle? De igen. Maga a háttérmunkáért felel. Van rá mód, hogy legalább az első vasárnapi ebéd idejére összetartsunk valahogy? Van. Szerintem Ari szíve a helyén van, de a stílusa alkalmatlan a szállodavezetéshez. Neki kell lennie az erőnek, aki a háttérből támogat. Biztos vagyok benne, hogy ez lesz az egyik legmozgalmasabb nap a Juniper Hill Innben. Ezért szólnom kell a szakácsnak, Juliennek, hogy éljen a segédje Nita munkájával, ha sikerrel akarja venni az akadályt. Julien már megmutatta nekünk, hogy a tehetsége és a képességei megvannak, most már csak egy kis segítség kell neki. Tudom, hogy rendíthetetlenül egyedül akar dolgozni, de azért nem egy egyszemélyes csapat, igaz? Igen, főnök. Bátorítsa, segítse. Gyerünk a tűzhelyhez. A helyi közösség válaszolt Robert meghívására. Nagyszerű hangulat kerekedett. Az emberek eljöttek, hogy megnézzék a bárt és megkóstolják az új menüt, amit együtt állítottunk össze. Tara, örülök, hogy látom. Üdv a Juniper Hillben. Hogy van, kedves? Örülök, hogy eljött. Az új vendégek mellett egy visszatérő is akad. A szállodai ellenőr, Steve Talon. Az előző látogatása katasztrofális volt. Csalódott vagyok. Nem felel meg az elvárásoknak. Ahogy belépek, semmi üdvözlés. El voltam veszve. Robert és csapata előtt itt a lehetőség, hogy bizonyítsák, tanultak a leckéből. Remélem ezúttal minden tökéletes lesz. Üdvözlöm. Hogy van? Örülök, hogy látom. Én is örülök. Isten hozta. Ez itt az új menünk. Jó, és mi a következő? A következő egy pisztráng. Egy ilyen helyen a siker záloga az egész csapat jó kommunikációja. De Julien, a szakács, látszólag még mindig nem érti. Mennyire kell átsütni a grillsteaket, Nita? Közepesen. Közepesen. Kérdezze őt, Julien. Közepesen?
Beszéljen Nitához. Nem érdekel, miről, nyomorult időjárásról is lehet, de beszéljen hozzá, jó? Gyerünk, beszélnie kell. Azt mondtam, gyerünk! Rá tud tenni dolgokat a tányérra, csak nem hajlandó hozzászólni, így viszont rohadt fájdalmas lesz az egész. Leegyszerűsítettem a menüt, hogy könnyebb legyen dolgozni vele, világos? Igen, főnök. És a menü azért ilyen egyszerű, hogy megnyíljon és többet beszéljen. Igen, főnök. Nézzen rám, tágítsa ki az agyát. Csak a tányérokat nézi, egyiket a másik után. Szeretném, ha megnyílna és beszélne egy kicsit. Ő azért van itt, hogy segítsen. Köszönöm. Tudod mit? Majd én csinálom. Segíts a tűzhelynél a serpenyővel. A büdös francba. Julian, jöjjön ide! Mi a fele van magával? Egyáltalán nem hallgat rám. Szeretné, ha átvenném a kabátját, és én csinálnám meg? Nem, főnök. Nem olyan nehéz. Tudom, főnök. Meg tudja csinálni? Nyíljon meg! Gyerünk! Csak kukulit! Robert remekül együttműködik a csapattal. Nagyon szépen köszönöm. Ari pedig a háttérbe vonult. A bár megtelt vendégekkel. De Juliannek, a séfnek még bele kell húznia, és ki kell nyitnia a száját, ha sikerrel akarjuk zárni a napot. Egyszerűen rövid zárlatot kapott. Nyíljon meg, és szedje össze magát. Rajta! 4 perccel szöszöl ezzel az asztallal. Te csinálsz egy tányért, én is csinálok egyet, jó így? És ezután ráteszed a lábszárat, majd a mázat, amit ott találsz. Ez itt sokkal jobb. Nézzen rám, sokkal jobb. Igen, főnök. Milyen a hangulat odakint? Csirke, ide lesz a csirke. Hűha. A helyiek határozottan észrevették a változást. Nagyszerű volt. Nagyon jó volt, meg is lepődtem. Épp azt mondtam, hogy tökéletes volt. Ideje megkérdezni az ellenőr urat is. Örülök, hogy látom. Én is örülök. Feltűnt néhány különbség? Volt, ami szinte fel sem tűnt, olyan jó volt. Vegyük például a halt. Teljesen nyitott és hívogató, és mindenki van táblázva. Érezhető volt a melegség, amikor belépett? Nagyon is. Megcsapott a Diamond Collection hangulat. Ez jó hír, jó étvágyat. Köszönöm. A sertés kiváló. Köszönöm. Nagy a nyüzsgés a hotelban. Sarah, van egy perce? Igen. Remélem, ez nem változik meg hirtelen. Sok a dolgom. Csak azt szeretném mondani, hogy sajnálom, ami történt, jó? És sajnálom az egészet. Értem, én csak segíteni akarok. Ari, de elég sokszor veszekszik velem. Igen, sajnálom. Az árak megfizethetőek, és minden nagyon finom. És jó, hogy van egy hely, ahova elirányíthatjuk, aki inni akar egyet, pihenni, vagy bármit. Robert és Ari kommunikációja nagyságrendekkel javult, amióta itt vagyok. Menjünk hátra egy percre, kérlek. De a tettek a szavaknál is hatásosabbak, és azt hiszem, ezt Robert is egyre jobban látja. Csak el szerettem volna mondani, hogy igazán nagyra értékelem az extra munkát, amit végzel. Nem csak most, hanem amióta itt vagy. Itt a fizetésed. Kicsit korábban, de tudjuk, hogy szükséged van rá. Sajnos nincs több, de egy extra $100 is így rátettünk, hogy érezd, tényleg értékeljük a munkádat. Köszönjük, Ryan. Nagyon köszönjük. Nagyon szépen köszönöm. Te meg én visszahozzuk ezt a helyet, és Ari is velünk lesz. Igen. Nem hatódtam meg ennyire már hosszú-hosszú ideje. Úgy érzem, hogy megérte az egész, és hogy megbecsülnek. Micsoda hét volt? Szerintem ez a hely a gyógyulás útjára lépett. Robert a csapata élén, Arival a háttérben nyereségessé teheti a vállalkozást. És amint a helyiek megszeretik a Junipert, a jó hír is szárnyra kap. Csodálatos. Most el kell köszönnöm, de nehéz elmenni, miközben az emberek vígan mulatnak a bárban és élvezik a konyha főztjét az étkezőben. Nagyon jó. Szép, kényelmes. Megosztjuk a báránylábszárat is. Igen, szívesen. Kiváló. Végre úgy látom, hogy kézben tartja a szálakat, igaz? Igen, főnök. És jobban megnyílt. Igen, főnök. Abba ne hagyja. Igen, főnök. Beszéljen. Jó munkát. Köszönöm, főnök. Lehet, hogy földbe döngölt néhány embert, de másokat meg felemelt. Pont ez kellett. Örülök, hogy nem vágott fejen a serpenyővel. Ari! Búcsúzni jöttem. Épp a csekkeket töltöm ki. Szóval csekkeket ír. Igen. Sok szerencsét a hotelhoz. Ez az üzlet. Abszolút. Vigyázzon magára és vigyázzon Robertre. Támogassa őt a megfelelő módon. Köszönöm. A legjobbakat. Nagyon hálásak vagyunk neki, hogy volt türelme ránk.
Nehéz hatni a rigolyás emberekre. Vigyázzon magára, jó? Vigyázzon magára. Hogy érzi magát? Remekül. Úgy látom, úrrá lett a helyzeten. És ez így is marad. A személyzet teszi a dolgát, a bár üzemel, az étkező üzemel, és a konyha is üzemel. Ez jó, gyönyörű. Aria buszban. És emberek vannak. És úgy néz ki, jól érzik magukat. Sínen vagyunk. Sínen vagyunk. Van egy kis ajándékom. Az, hogy Gordon eljött Juniper Hillbe, nagyon sokat jelentett nekünk. Keményebb volt, mint a pokol, de tudom, hogy mindez a hasznára vált a csapatnak és a városnak is. Itt van valami, amit nem adnak pénzért, de ki lehet érdemelni. Most az a legfontosabb, hogy megtartsák. Ez a jel azt mutatja, hogy a csodálatos Diamond Collection részei lettek. Köszönöm. Megérdemelték. Köszönöm. Szép munka. Jó utat. Felkeltett, felszította bennem a tüzet, és azt szeretném, hogy majd visszatérjen, és lássa, hogy megcsináltuk. Ez a cél. Viszlát. Bye-bye. Gyönyörű nap. Nem hiszem el, hogy azok a tárolók még mindig itt vannak. Robert helyében Arit bezárnám az egyikbe. Gordon Ramsay, Széles Tamás. Magyar szöveg Bertalan György. Hangmérnök Jacsó Bence. Gyártásvezető Végvári Ágnes. Szinkronrendező Hornyák Mihály. A magyar változatot a Spektrum Home megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. One potato, two potato.